Sziasztok, én Forester vagyok, és itt vagyunk a Skycraft MC szerverén. Hát nézzük is, hogy mit kell tudni erről a szerverről. Nagyon rendes adminok vannak, staffok és tulajdonosok, amit látjátok, parancsnok vagyok. Nézzük is meg, hogy kikből áll a csapat. Admin Ákos29, tulajdonos Experox, a másik tulajdonos Magmarci, staff Duratex, Zyrex és Endar. Nézzük meg a szabályokat. Ne lopj, ne használd ki a bugokat. Ha találsz, akkor szólj adminnak, a szabályok megszegéséért figyelmeztetés jár, utána jail, utána ban. Ne csalj, ne használj hacket, az ott el van írva. Ne káromkodj, ne tiszteld az adminokat, ne hirdess, ne szidd a társaidat, ne szidd a szervert, ne kéreges. Itt vannak a warpok, van spawn, info, rangok, Sky PvP és minigames. Hát először is nézzük meg a rangokat. Na, azért. Na nézzük, itt van. Van harcos rang, parancsnok rang, és király rang, amit meg fogok kapni holnap. Ezek a rangok vannak, és van még itt Isten, amit még én se tudok, hogy mi lesz. Na, nézzünk vissza a spawnra. Na, úgy. Nagyon jó kis szerver, nagyon tetszik. Nézzük meg a minigameseket. Na. Nem tudom mi van most, nem alig működnek a pressure plate-ek. Na, itt vagyunk a minigames szervereken. Van paintball, ezt használják a legtöbben. Van Team Fortress, ezen még nem voltam. És van TNT rám. És Color Shuffle minigame. Van akadály. Úgyhogy szoktak tartani eventet is, pixel jumpot, akadályt és spliffet is. Nézzünk el Sky PvP-re. Jaj. Warp. Sky PvP. Itt is vagyunk. Ez a spawn. Itt vannak egy ilyen kisebb enchant. Lehet venni free lapist. Itt vannak a kitek felsorolva. Most nem sorolnám végig, hanem muszáj. Azt kell még erről tudni, hogy a Kimp Inventory be van kapcsolva, szóval, hogyha leesek, akkor megmaradnak az utcaim. Akkor van egy ilyen homokkős falmászós rész. Elég gagyi vagyok falmászásban, de most ahogy látom egész jól ment eddig. Na nézzük. Ó, most így ez így elég frankó. Na, mész rá, úgy. Itt lehet kapni free almát, 200-ért vaskardot és 500-ért gyémántcipőt. Akkor van ez a kis dzsungeles rész. Itt még nem néztem szét teljesen, hogy milyen cuccok vannak, de biztos jók. Nézzünk át erre a kisebb piramisra. Itt be lehet venni íjat 10-ért. Ha itt lejövünk, itt benn van alma 8-ért, amúgy nem ért, nem, 40-ért 8 alma, amit igazából fenn meg lehet venni, de igazából meg is nézem, hogy mit ad. Aha, sima almát adott. Hát akkor nem értem, mindegy. Itt van free kőkard. Menjünk is tovább, na. Úgy. Ott fent az Enderes sziget tetején ott lehet XP-t venni. 100-ért 8-at. Nem tudom. Ops, elrontottam, mindegy.
Most legalább tudjátok nézni, hogy a Keep Inventory be van kapcsolva, tehát meghaltam, újraéledés, és ugyanúgy itt vannak nálam a cuccok. Ha nézzük, menjünk akkor vissza. Ott láthatok egy havas szigetet. Hát ott sem néztem még teljesen végig, de ott semmit nem találtam eddig. Itt van egy ilyen kis házikó, ahova el lehet bújni. De hogyha megnyomjátok ezt a gombot, és ide álltok a sarokra, akkor ez kinyílik, és ledob ide, ahol lehet venni nem free vaskardot, 150 ér vaskardot, és igazából innen is oldalról is be lehet ugrálni. Na, úgy sikerült. Ott van cukorka, legalábbis nem tudom mi ez, ilyen cukorka-szerű, nincsen rajta cukor, de jól néz ki, mindegy. Itt lehet kapni free nyilat, de nekem végtelenes kard, ilyen van, szóval nem kell. Ahogy itt eljövünk gombára, itt se néztem nagyon körül, de itt is biztos lehet venni valamit, nem tudom mit. Nézzünk át ide erre a kövesre. Itt van a free 100 ér repair hand és 200 ér minden. Itt van free lapis, és itt van egy kisebb enchantoló. Igazából jobban megéri fent a spawnon vásárolni, vagy enchantolni. Ugye havason mondtam, hogy semmilyen külön dolgot nem találtam, na jó, leestem. És most megpróbálunk oda elmenni. Mert ott is van egy kisebb rész, ahol el lehet bújni. Megszakítva. Miért van megszakítva? Na. Ott is van egy ilyen kisebb rész, ahol el lehet bújni, hogyha megszorítgatnak. És miért ide ugrottam le, miért nem? Ebből oda, mindegy. Akkor menjünk gombáról. Azt hittem, nem ugrom át. Jaj, erre. Igen, itt van egy nagyobb ugrás, de most sikerült megcsinálni. Leestem. Na, próbáljuk meg újra. Miért nem működnek ezek a flash röpétek? Na. Ott a veteményes szélébe van, megint eljövök akkor erre, gomba felől. Ugorjunk innen. Na, szép lenne itt leesni a végén. Közel volt. Itt sem találtam semmilyen érdekeset. Ez az egy hely van, ahova gyorsan le lehet menekülni, hogyha megtámadtak, és bezárni az ajtót, és itt igazából le sem tudnak lökni, itt le tudsz menekülni a vízbe. Elég sötét van itt. Nem tudom, miért nem raktak ide lámpát. Itt ez. Itt van egy ilyen istálószerű, itt sincs semmi. Itt van pár lába, amivel bele is halhatsz, hogyha szeretnél. És itt van víz, nem tudom minek. Mintha ilyen kis WC lenne. Ó, itt is van free alma. Most vettem csak észre. És igazából hát ennyi is ez a szerver. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat. És ha tetszett, iratkozzatok fel. Sziasztok!